Hellosztok, sziasztok srácok! Újabb unboxing videó a csatornámon. Akik egy ideje velem vannak, azok tudhatják, hogy nagyon-nagyon szeretem a Palworld világát. Szoktam streamelni, és vannak belőle YouTube kontentek is, és megnyitottuk a saját szerverünket, ahol várunk mindenkit szeretettel, Discord link a leírásban. Így nem függtök egymástól, hogy a haver be legyen lépve, hogy tudjatok haladni ott, ahol abba hagytátok a játékot. Na de képzeljétek el, kirándul az ember, és belebotlik Palworld-ös figurákba, úgyhogy azonnal lecsaptam 4 csomag ilyenre, és nézzük meg, hogy ki fogom-e tudni belőlük nyitni a Gisgutyát. Aki nem tudná, hogy melyik bele a Gisgutya, az nézzen utána a csatornámon, de vágjunk is bele. Na nézzük is az első csomagot. Hú, hát ezt elég könnyen kinyitottam, azt kell, hogy mondjam, srácok. Ebbe, ez mi a rossz sem? Ez komolyan, ez mi a rossz sem? Ezt valamelyikőtök felismeri, ezt a pelt, vagy ez egy nem létező pel? Ezt írjátok már meg kommentbe, mert ezzel most komolyan mondom nektek. Ez inkább a Harry Potterből az a kis repkedő manó, vagy én nem tudom. De nem, egyszerűen nem ismerem fel ezt a pelt, hogy őszinte legyek hozzátok. Van hozzá talp. Kártyák vannak hozzá, ilyen nagyon-nagyon iszonyat gagyi kártyák. Hát nem a legkvalitatív minőségűek, de kártyák. Van egy olyan érzésem, hogy ezekben a csomagokban ilyen felismerhetetlen pelek lesznek, vagy én nem tudom. Ez micsoda? Hát ez az a mamut akar lenni, most komolyan? Új. Hát ez nagyon kínai! De atya úristen! Hát nem tudom, olyan felismerhetetlen, olyan... Hát... Shiny! Azt a kurva! Shiny! Maradjunk annyiba, hogy az egy shiny, jó? És ehhez is voltak kártyák, legalább a kártyákon felismerhető. Ja, hogy tényleg van ilyen? Csak ideig még nem jutottam el. Tehát az ilyen fagyos verzió. Mondjuk a kék. Az az IFA plató. Jó, akkor ilyenem még nincs a játékban ezek szerint. Na mindegy, nézzük a következőt. Ez micsoda lesz? Na ne idegesítsetek. De mi ez? Ez a Harry Potterből az a mocskos tündérmanó, ami lebassza a Chillárt, komolyan. Bárki bármit mond, az. Ebből már 2 is van, srácok. Hát majdnem ugyanazok a kártyák, mint a másikhoz. Jaj. Ez kurva gagyi. Ó, Istenem. Nézzük az utolsót. Mindenki szurkol. Te. Ebben mindegyikben ugyanaz van. Mondjuk ez a mamut, ez még mindig kvalitívban néz ki, mint ezek az öcskösök, tehát, hogy ez valami kegyetlen rossz. Srácok, hát mit mondhatnék? Hatalmas csalódás ez az egész, nyilvánvalóan. Ez valami nagyon gagyi, nagyon utánzat, nagyon rossz, nem tudom, hogy minek nevezzem. Ajtótámasznak zseniális figurák amúgy, elképesztő. Itt a nyitás eredménye, ezek a lábukon nem tudnak megállni. Hát nem vagyok elájulva, megmondom nektek őszintén. Nagyon gagyi. Tömény, tehát lehet vele kopogtatni, meg tényleg arra jó, hogy beledobd a vízbe, hogyha a Balatonon jársz, még meg is találod benne a déli parton olyan alacsony a vízszín, de így körülbelül ennyi, srácok. Hát igazi Palworld fanoknak semmi szín alatt nem ajánlom. Arra jó, hogy egy kis gyerek csendben maradjon hazafele. Úgyhogy nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, és ne felejtsétek el benyomni a kis csengőt, hogy ne maradjatok le a legfrissebb tartalmaimról. Sziasztok!